A szegény szaladna. Hát a szám lesz. Ugye nem fél, mondja? Egy húzás, oda vigyek neki? Figyelj. Hát, hogy mi van arra pakkala? Figyelj, vannak jól menni. Gyere velem! Szűz, gyere már, hogy szemegy! Semmi, gyere már oda, azt nézd! Oda dobjam! Adod neki. Gyere már! Én oda dobjam! Nem megyek oda, mert leverge! Gyere már oda! Menjünk oda! Menjünk! Segítsünk, hogy látod, megdolgozik a pénzért! Te meg csak nézzetek! Jó, meg ezt nem fárad, de sose. Még ezt a haja is mi a magán. Nagyon dizájnos ez a csávó. John! Azt figyelj! Azt figyelj! Azt figurálni. Na, mama. Nyomd a testvér. Fülye! Te kurva, ezt beszabadul a Júliával. Szemem királya. Vigyünk már neki egy húszást. Oda dobjam. Oda dobjam. Hülye, vidd oda neki. Oda dobom a komolyan. Közelről dobd oda. Azt a kurva egész. Hülye, ez ráfog már. Figyelj, nekem letkezdés. Oda vagy a szállpa. Ez dobom. Na, hülye gyerek. Na, menjünk, mert sosem megyünk. Hát nem.